Round my hometown, memories of friends. Round my hometown, ooh, the people I've made. Valami megszakad itt bent, de vissza kell találnom. Az éjszaka hív, mert a nappal nem barátom. De egy nap újra világos lesz minden, mint a filmben, amiben szinten tartom a hitem, hogy lehet még szívem. Nem töröm újra össze. Keresem az életet, amiben minden perc egy újabb emlékképedet hozza fel veled együtt. Mégis máshol ébredek, más a nézeted. Kimondani, hogy ég veled nehezebb, mint ahogy eddig gondoltam. Egy vár vagyok, mi lángol romokban, de jön perc, mikor lesz hang a torokban. Hiába már az újra, onnan folytatom, ahol vár a múzsas. Pár nap múlva, átaludva, felébreszt minket a hiány súlya. Az életemet sokan átélték már, vagyok árnyék bár, aki várna, az másik táj, veled átsétálnám az éveket, vagy egy életet vár a képzelet. Ez a szám olyat éreztet, amit mindkettőnk legbelül érezhet, hogy jöhet más, de egy nap visszaérkezek. Várni nem könnyű, de kiábrándultam abból, hogy más lányt hiába húzzak. Míg téged akarlak, addig nem lesz más. Nincsenek határok, de a hatásod azóta bennem él, hogy láttalak nevetni így, nekünk minden este 1001 lehetne. De maradunk-e váltan, elszeparáltan, bár már beláttam, hogy a kilátástalanságban eljön a szembeszél. Ez majd segít, hogy kilépjek a bánatból, s ezután csak pár sápadsor marad vissza. A papír már tiszta, és nem gondolok a leszakadt hídra. Felépítem újra, aztán ki tudja, lehet, hogy visszatérsz, lehet, hogy nem, de a bánatom és a hiányod a holnap a sírba vész. Hiszem, hogy akiknek kell, azok ismét egymásra találnak. Lesz magyarázat, hogy visszajön, nem még a varázslat, vagy alábbhagy. Így vágtázunk teljes összhangban, én változtam, de maradok önmagam, hogy stabilan állok és elérem a célomat, amit a falamra fölraktam. Nem érdekel tovább a csended, hogy ezt miért teremted, hogy neked ez jó-e, vagy csak könnyebbé teszed magadnak a mindennapokat. Én elengedem veled a harcomat, és újra az leszek, ki annó is voltam, aki mosolyra csalta az arcodat.